Üdvözlök mindenkit a Heti Kringés második évadának a 4. epizódjába. Sziasztok, én Bandi vagyok, és itt van velem Bálna is. Hello emberek, sziasztok, én is mindenkit üdvözlök sok-sok szeretettel, hello. A mai epizód egy ilyen régi visszacsatolás lesz. Tudjátok, hogy nagyon-nagyon szeretjük ezeket a gurukat, szeretjük a párkapcsolati tanácsadó embereket. A mai nap visszatekintünk egy picit a múltba, de egy új emberrel, mivel egy párkapcsolati tanácsadót fogunk elővenni. Egy férfit, aki a női szíveket gondozza. Szerintem ez a legritkábbik eset. Szóval, ja, ennyi előjáróba. Bálna, neked van valami hozzáfűzni valód? Hát, hogy kringé lesz. Jaj, de csak az intro után. Minden egyes tartalom, amit készítek, próbálok a tökéletesre törekedni. Szóval ki ez az úri ember, Bandi, akit megvizsgálunk? Ő Tóth Lajos, akinek van egy YouTube csatornája, és a banneren az van, hogy jogosítvány férfiakhoz, azt hiszem. Igen, jogosítvány férfiakhoz. Ő nőknek ad párkapcsolati tanácsokat, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Ilyen ex-visszahódít. Tudjátok, ezek a szokásos ilyen mantrák. Ex-visszahódítás, meg hogyan legyél vonzóbb a férfinek, stb. És nagyon hiteles, hogy ráadásul egy férfi tartja ezeket a dolgokat. Van egy weboldala is, nyilván lehet venni könyvet, és ezt a mai témát nem más ajánlotta nekem, mint a feleségem. Szóval ő találta. Wow. Bizonyám, ő találta. Lehet, hogy ő így dolgozik a párkapcsolatotokon, Bandi. Meg Tóth Lajostól kér advice-t. Hirdetésként jött fel neki Facebookon, és egyből elküldte hát így nekem. Kezdődik. A journey mindig így kezdődik. Jaj, ne, azóta meg lehet, hogy folyamatosan nézi, hogy hogyan hódítson engem vissza. Szóval köszönöm szépen a feleségemnek, Melindának, hogy ajánlotta nekünk ezt a Tóth Lajost. Hát figyelj, akkor nézzük meg a YouTube csatornáját, mert innen ismertetik meg minden online karakter. Egy pár videóból valószínűleg többet megtudunk, mint ha elolvasnánk az egész könyvét, vagy a weboldalán a kurzusoknak a neveit, de talán meg oda is eljutunk. Nézzük meg az első videót, amiben az RTL Klub Fókusz című műsorában mutatkozik be, és gondolom én, ez egy bandikemes felvétel? Szóval gondolom én bemutatja az ő munkásságát. Úgyhogy let's see this one. Carolina Reaper. Ez nagyon recent amúgy, nem? Ó, Tokár Tomi! Hello, ember! Hogy vagyunk? Köszöntöm Önöket! Rálépett valami kábelre? Vagy nem tudom. Ez a transition milyen kínos volt, milyen hosszú ideig tartott az a odafordulás a kamerához. Például nem kell kompromisszumot kötni senkivel, és azon sem kell veszekedni, hogy melyik nevezetességeket érdemes megnézni, hiszen azt csinálhat az ember, amit csak akar. Mennyire lehet ezzel az egész ilyen narratívával azonosulni azért, hogy azért jó amúgy egyedül utazni, mert nem kell, érted, alapból feltétlenül, nem kell veszekedni azon, hogy milyen látványosságokat néztek meg amúgy. Az igen. De ez olyan, hogy ugye minden éremnek két oldala van, csak ezt csak kevesen nem értik, vagy nem ismerik, tehát nyilván, hogy mi a jó abban, hogyha egyedül mész el egy étterembe vacsorázni. Hát nem kell várnod arra, hogy a másik eldöntse, hogy mit választ, meg hamarabb kihozzák a kaját, mert nem kell két ételtek. Persze, mindennek van, de hát nyilván az, hogy neked mi a preferenciád, azt te tudod eldönteni, nem kell, hogy valaki megmondja helyetted. Ez nem a hely miatt volt, hanem saját magam miatt, hogy nem voltam annyira rendben magammal, és elutaztam, és azt gondoltam, hogy úgy jobb lesz, de nem volt jobb. Az a kérdésem, hogy ki a gecit érdekel ez amúgy, őszintén, hogy a Alexandra hogyan érzi magát, miközben utazik, vagy nem. Engem kurvára nem érdekel. Megyünk egy 2-3 hónapos, akár tájföldi, vagy akár bármilyen indonéz ország. Életvezetési tanácsadóként hivatkoznak rá. Egy hosszabb utazásra, amit nagyon... Tehát ez a life coach magyarán. Tehát vagyis nem magyarán, igen, hanem ez a külföldi szakzsargonnal a life coach. Ez a kuruzsló. Hát tudom, bocsánat, ilyen szavakat nem lehet használni. Nem kuruzsló, hanem guruzsló. Hanem guruzsló, igen. Subák. A sarlatán sem szabad, mert azért is bannolnak, úgyhogy óvatosan. Ja. Én nem bírom ezt a fókuszt tovább. Oké, láttuk a hősünket, megnyilvánul nagyon profi közegbe, de nézzük akkor, hogy az otthon 4 falak között milyen gondolatokat mond, úgyhogy nincs rajta a tévé, lámpaláz, kényszer, stb. Válasszunk ki egy videót, és nézzük meg. Megtettem mindent, mégsem voltam neki fontos. Hát mit kellett volna még tennem? Elhagyott, és én egyedül maradok, miközben ő boldog lesz más nővel.
Fú, de gagyi minőség, ez nagyon Miért hatásvadász. történik mindez, és mi a megoldás? De milyen jó amúgy, de milyen profi amúgy ez a vágás is, nem? Tehát, hogy megy a zene, aztán csak így simán elvágja, és akkor itt van Talking Head csávó, hogy mondja, hogy miért történt ez? Talán azért, mert nem főztél eleget a konyhába, meg nem volt az, hogy gyereket szültél te? Mit mond? Nézd. Damn. Kezdjük ezt tőlem, a válasz egyszerű. Fél perc is elmondom. Szia, én Tóth Lajos vagyok, párkapcsolati tanácsadó, és nőknek segítek abban, hogy kiegyensúlyozott és boldog párkapcsolatot tudjanak kialakítani és fenntartani. Sok nőt pontosan azért hagynak el, mert túlságosan önfeláldozó és túlzottan elfogadó. Én villámgyorsan megtaníthatlak arra, hogyan válj értékes nővé, hogy a férfiak rajongjanak érted, és az exed újra vissza akarjon kapni. Ha érdekel hogyan, a videó alatti linken olvasd el a részleteket. Eleve már ez a tézis hibás, hogy az exed vissza akarjon téged kapni. Ebben nem szabad így izélni, belekapaszkodni ennyire, hogy én vissza akarom szerezni az exemet. Tehát ebbe ez az egész a buktatója ennek, hogy te az exedet akarod visszakapni. És akkor te váljál értékessé, érted? Magad, hogy te legyél egy értékes nő a férfi számára, érted? Annyira nem szimpatikusak ezek a gondolatok nekem. Hát, hogyha a nagy számok törvényét nézzük, akkor a kapcsolatok, amik egyszer szakításig eljutnak, azok általában, mikor újra összejön, ugyanúgy szakítani fognak. De van nyilván egy szűk keresztmetszet, ahol működik egy változás, egy életmódbeli váltás, egy szokásnak a megváltoztatása, és akkor kiegyensúlyozott lesz a párkapcsolat. De hogy az a problémám, mint minden ilyen szarra, hogy nem lehet általánosítani, hogy na, minden nő ilyen, amikor ezt csinálja, akkor ezt a férfi így értelmezi, és minden nő vagy minden férfi az értékes nőre válik. Hogy a tökönbe definiálod azt, hogy értékes? Érted? Mindenkinek teljesen mások a preferenciái. Van, aki szeret utazni, van, aki nem szeret, van, akinek minden szabadideje azzal megy, hogy egyedül tölti, mert horgászni szeret, van, aki pedig bulizni. Hát, hogy a tökönbe tudod ezt egy kurzuson oktatni, hogy milyen legyél, hogy megfelelj a férfinak. Ezt így nem fér a fejembe. Amúgy van egy nagyon egyszerű megoldás arra, hogy nem tudom, hogy ezek a párkapcsolati problémák esetleg nem erüljenek fel, beszélgessetek a kapcsolatotokban lévő másik emberrel, mert azzal, hogyha könyvből megtanuljátok, hogy hogyan kell viselkedni, valószínűleg nem sok mindent fogtok ezzel elérni, hanem le kell ülni azzal az emberrel, akivel te együtt akarsz lenni, és beszélgetni bazd meg a kapcsolatotokról. Nem az, hogy te hogyan felelj meg még jobban egy férfinek az elvárásának. Tehát, hogy ez kicsit már tudod, ebből a szempontból is úgymond ilyen gaslighting, nem? Tehát, hogy még az oktató is úgy gaslightolt téged, meg hibáztat téged gyakorlatilag azért, hogy ez a te hibád lehet valószínűleg, szóval neked kell dolgoznod azon, hogy visszaszerezd az exedet, mert neked mindent meg kell tenned azért, hogy te egy értékes nő legyél annak a férfinak számára. Olyan szomorú ez a dolog, bazd meg, hogy mondjam, emberek vállalkozást építenek, bazd meg erre, tudod, az ilyen mit tudom én, az összetört szívű nőkre, meg az összetört szívű férfiakra, meg mit tudom én. Igen. De milyen érdekes, emberek. Igen, milyen érdekes, hogy mennyivel másabb a megközelítés itt, meg mint mondjuk a férfi puháknál, nem? A férfi puháknál mindig az szokott lenni, hogy te legyél az alfahím, maszkulin, meg a mit tudom én, menjél oda, hát te ki vagy, meg mit tudom én. A nőknél meg tudod, ilyen kis szofisztikáltan, ilyen kis gyengéden, ilyen kis, hogy legyél értékes, stb. Szóval itt is már mennyivel másabb amúgy az egésznek a kommunikációja. Érdekes. Biztos, hogy nyilván ez egy külföldről vett recept. Én nem gondolom, hogy saját a lélekkávézó, igen. az olyat tud, amit külföldön nem oktatnak, vagy nem csinálnak. Az, hogy ő megtanít, hogy hogyan váljál értékes nővé egy férfi, ez nagyon bizarr. És nem tudom, hogy mi jogosítja föl, tehát, hogy milyen hitelesítő dokumentum kell ahhoz, hogy valaki elhiggye, hogy na majd a Tóth Lajos, na majd ő segít visszahódítani a páromat, vagy tőle értékessé válok. Nem tudom, hogy milyen referencia szükséges az, hogy elhitesd az emberekkel. Az, hogy van egy weboldal, az, hogy szerepeltél a fókuszba 5 másodpercig. Tehát, hogy mi? És hogy működik az, hogy ezek az emberek ebből meg tudnak élni? Na jó, szerintem akkor hajózzunk tovább a szerelem tengerén. Hogyha már a hajóknál tartunk... Figyelem a fedélzeten! Kell egy jó ok, hogy 2023-ban is a World of Warships-el játsz? Na most itt van egyből 3. Egyedik. A World of Warships egy teljesen ingyenes játék, ami egyben egy nagyon jó MMO is. Játszhatsz a csatabarátaiddal is, és együtt csatázhattok a végtelen óceánokon. Ez a hajó nagyon felrobbant itt. Válassza rengeteg hajó közül.
közül, amivel lövöldözhetsz sokat. Például hajóval, vagy másik hajóval, vagy ezzel a nagy hajóval, vagy ezzel a még nagyobb hajóval. Meg itt van egy repülő is! Micsoda repcsik! 2. A World of Warships egy folyamatosan bővülő játék, amiben havi szinten kerül bele új tartalom. Például új hajók, új pályák, vagy új hajótípusok is. Micsoda? Egy hajó a víz alatt? És a harmadikot. Tavaly lett 7 éves a játék, tehát már tud magával is játszani. Hogyha most a leírásban található linkre kattintasz, a következő zsákmányokat zsebelheted be. 500 döblún, 7 nap prémium tagság. 2 millió kredit, Egy tier 4-es hajó. és 6 skilled commander pont, ami bármit is jelentsen. Köszönjük szépen a World of Warshipsnak, hogy támogatták ezt a videót, nektek pedig jó szórakozást kívánunk, jó csatákat, meg jó hajózgatást. Szia! Ha itt vagy és ezt a videót nézed, akkor érdekel, hogy mitől mérkező egy párkapcsolat. Nézd végig ezt a videót, és meg fogod tudni a videó végére. Én ezt most is tudom, meg tudom mondani. Tehát, hogy én nekem nem kell ez senkinek se a videója, hogy meg tudja mondani, hogy mitől mérgező egy párkapcsolat. Nyilván, hogyha rohadtul nem tiszteljük a másikat, meg leszarjuk a másik igényét. Wow. Egyébként ezt melegek is elvégezhetik vajon? Szerinted? Ez ugyanúgy működik? Hát Tehát ez ez ilyen... inkább nőknek való, nem? Ez inkább nőknek. Á, Elég jaj, kirekesztő, nem? Ahogy Abszolút. miért nincsen egy ilyen, hogy mondjam, egy ilyen divers, puha univerzum, ami mindenkit izél, tudod? Hogyan hódíts Mindenkit vissza a transgender exedet, vagy valami ilyesmi. Heterocis férfiként. Vagy tudod, ilyen, Ja. abszolút ilyen. Ja, hogy mindenfajta ilyen a skála összes skatujáját Igen. mindenkinek van egy saját kurzusa. Igen. Hát, vagy egyébként lehet már 10 év múlva ilyenek lesznek ezek is. Szia, én Tóth Lajos vagyok, párkapcsolati tanácsadó, és nőknek segítek abban, hogy boldog és kiegyensúlyozott párkapcsolat. Már újra ved! De nehogy már újra vedd, érted a videódat, első 5 másodpercet újra kezdhettem volna. Ez olyan vicces, nem? Igen. Én is most nyilván nem azt fogjuk belevágni a videóba, hogyha ilyen összeakad a szavam, mert nem tudom, folyik ki a taknyom, hanem felveszem normálisan. Nézzük is, mitől mérkező egy párkapcsolat. Vannak ezek a klasszikusok, hogyha bántalmazó a párkapcsolat, az már egyértelműen mérkezőnek hívhatjuk. Például, hogyha a nőt a férfi fizikálisan bántalmazza, akkor az már egy mérkező kapcsolat. Micsoda no-brainer, bazd meg. Ez standing ovation, baszki. Agyon az urad, akkor az olyan toxikusnak tűnik. Az nem jó, azt dobd el, hagyd el. Ez eddig egyértelmű. Az. Alkoholfüggő nő vagy a férfi, ettől már simán mondhatjuk, hogy mérgezik egymás életét, mert mérgezi valaki a saját életét, akkor ezáltal mérgezi ugyanúgy a környezeti életét is. Például akkor is mondhatjuk... Bazd meg, ez a csávó miért nem tud elmondani egy mondatot anélkül, hogy beleakadna a saját szavába? Mármint, hogy jó, oké, figyelek arra is, hogy mit mond igazából, csak elég nehéz így benne lenni a flowba, itt a szerelem flowba, bazd meg, hogy így nehezen tud elmondani egy mondatot, úgyhogy ne akadjon bele a saját szavába, baszki. És érted, ő ezzel foglalkozik, hogy beszél nőknek arról, hogy most párkapcsolat meg ilyenek. Tehát azért ez el lehetne válni. Azért más kamerába beszélni, vagy egy mobiltelefonba beszélni, mint egy élő személyhez, de én se érzem azt rajta, hogy dörzsöl. Tudod, hogy így hogyan győz meg embereket, mert alapvetően olyan vibe-om volt, mint egy ilyen MLM ügynöknél, vagy biztosítási ügynöknél, hogy biztos kurva jól rábeszél erre a történetre, de így azt érzem, hogy ilyen Jézusom, mint egy ilyen kezdő stand-up. Egy ilyen level van, igen. Abszolút. Az. Ilyen level van crook. Nem egy ilyen maffia boss, az biztos. Nem, rohadtul, de ez csak level van. Megcsalás egyik vagy a másik részről is. Vagy egyszer, vagy állandóan. Akár ez a rendszeresen notórikus félrelépő, akár a pasi. Micsodás? Nő. Az notórius, nem? Igen, az. Notórikus. Hát nem notórikus, Mindegy. hanem notórius, igen. Milyen kevés könyv van ott, milyen kevés pszichológiai meg orvosi könyv van ott a hátul. Az egyik polc, az egy darab könyv sincs. Ezt fel kéne tölteni ízni tudással. Belerakadott volna oda egy Funko Pop figurát. Hát legalább, mint régen ki volt az a csávó, aki azt mondta, hogy knowledge. Látod, mennyi könyvem van? Ty Lopez. Ty Lopez, Az. igen. Nem láttam a knowledge-et, tehát nem láttam a kreditet, bro. Hát az csak az, hogy legalább 15 vagy 25 könyv, hát az nem elég. Nekem több kell, hogy megvegyem a kurzust. Nem értek egyet, mint nő, akkor mindig ideges és vita van belőle. Szóval nem fogadja el a véleményemet például. Az egyik fél nem fogadja el a másik véleményét, vagy hogy ebből vita van, vagy veszekedés, és addig nyomják, még azt nem mondja a másik, hogy igen, igazad van. Szóval
amikor így ráerőltetjük az akaratunkat, a véleményünket a másikra. Ez gyerekeknek csinálja amúgy ezt a videót? Lehet, hogy valamilyen alieneknek oktatófilm. Ja, hogy hogyan kell Igen, hogyha megtörténik az invázió, legyen erről is valamilyen tudásanyag, hogy ami mindenki számára egyértelmű volt, azt ugye elmondjuk így földön kívülinek. Hát ez kegyetlenül ingerszegény, rendkívül unalmas, és nagyon gyér a tudásanyag, a knowledge. Én azt gondolom. Ez nem nagyon van. Ezek ilyen, nagyon ilyen általános valamiket mond a csávó, amik... De az energiát is hiányolom, vagy valamit. A lendületet, vagy bármit. Tehát igen, talán ezzel mondom, hogy a puhák ebből a szempontból kicsit jobbak, mert azok mindig tudnak olyan triggerelő dolgokat mondani, amikor elindulunk az ősemberektől, és akkor abból kell kiindulni, hogy a ősember a bunkós bottal fejbe baszta a nőt, szóval akkor neked is most ezt kell csinálni, csak a péniszeddel. Most ilyen nincsen, hanem ilyen annyira óvatosan közelíti meg ezt a dolgot. Meg nagyon visszafogott a stílusa. Borzasztóan ilyen lagymatag, ilyen puha pöcs. Tehát nem tudom, lehet, hogy ez a nőknek biztos, hogy ők éreznek ezen valamit. Többet, mint mi. Hogy mondjuk egy ilyen férfi mondja el nekem a frankot, vagy aki nagyon határozott, és humoros, és jó fej, és mondjuk szerelmes vagyok belé, mert annyira szexi. Tehát vannak ilyen nőknek szóló férfi guruk, akik ezt a imidzset veszik föl. Ő meg igazából a postás bácsi, aki bejön, megiszik egy fröccsöt, és közben beszélget vele. Most amúgy a hölgy nézőinket akarom kérdezni, és szerintetek mennyire hiteles egy férfi ilyen párkapcsolati tanácsadó nőknek amúgy? Tehát ez mennyire hiteles ez a dolog, hogy férfiat párkapcsolati tanácsokat nőknek igazából. Tehát kíváncsi vagyok, hogy ti hamarabb bíznátok egy nőtársatokba, vagy inkább férfire hagyatkoznátok, hogyha párkapcsolati problémáitok lennének, vagy hagynátok a faszba ez az egészet, mert egy nagy hülyeség. Tehát ez a 3 opció tudom nektek felajánlani összesen. Meg egy picit belenézünk a férfi kamudumák videójába Tóth Lajosnak, megnézzük, hogy itt talán egy kicsit nagyobb energiával jön-e át az üzenet, vagy sem. Szia! Ez kinyír engem. Mi a tököm ez a hatásszünet? Hallod, Szia. ez pont az a cringe. Emlékszel a Expert Village-re? De. H3 videójában volt. Emlékszem. Ugyan ilyen tag volt, fehér ingbe, és akkor egy ilyen 10 másodperces várakozás után Hi! Is that how it's done? What's happening? What is this? Wow, look at that gaze, dude! Oh, she's into it. She's interested. So that was a perfect example of great eye contact. That's it! Ugyanez a cringe szar. Ez is ilyen Expert Village-es csóka lenne amúgy. Ja. Ha még lenne Mit itt a ilyen. következő videóban, amit azért készítettem el, mert úgy érzem, ez már kurvára fontos. Tessék. Milyen hangot ütünk meg, Lajos? Na, figyelj, azért ne káromkodj itt ebben a műsorban. Miért nem szabad? Összeszedtem azt a 19 leggyakoribb férfi kifogást, vagy férfi kamudumát, de én csak férfi fasságoknak hívom. Micsoda? Damn! Expozál minket? Ne! Ne! Lajos, nem szabad! Hát ezekkel tudjuk a nőket megszexelni klubokban. Please! Bro! Férfi fasságok. Na, akkor menjen a férfi fasságok 720p-ben, go! Amiket szeretném, hogy megismerj, és a jövőben ezeket így kerüld el, vagy ne edd meg. És tudjál rájuk valami frappáns dolgot reagálni. Én Tóth Lajos vagyok, párkapcsolati tanácsadó, és itt ez a jogosítvány férfiakhoz. Azt hittem, hogy nem lesz bevágás, mert akkor még kínosabb lett volna. Látod, milyen gyönyörűen van izélve? Aha, kroppolva, kurva jó, ott van az a kis fehér csík, bazd meg. De a saját érted logója, az is úgy van kivágva, hogy így látszik, hogy ez valami outline-ja volt. Ja, igen. Kezdjük is akkor a legelsővel. Nem vagyok még kész egy kapcsolatra, de ismerkedhetünk. Szex kapcsolatra készen van az űrge, de ismerkedni akar, de kapcsolatra nincs készen. Kistesó, hívjál fel, hogy készen vagy egy kapcsolatra, és mondjuk lezártad mondjuk már fél éve, egy éve az előződet, és akkor itt vagyok, és nyugodtan jelentkezz be. Ha nem lesz akkor kapcsolatom, akkor eldöntöm, hogy én akarok-e tőled még bármit is.
Ennyi. És engedd el. Milyen péniszlelangasztó lehet, hogyha kapsz a nőtől egy ilyen választ. Azt mondod, hogy még nem állok kész kapcsolatban, és akkor kis űrge, figyelj ide! Ja, kis tesó. Ja, kis tesó, majd hogyha készen állsz rá, akkor majd jöhetsz ide, de most nem. Ürgém. Ez annyira mint hogyha nem ő lenne, mint hogyha megpróbálna magára erőltetni valamilyen edgységet. Annyira mert nulla lendület van. Fú, az, hogy néha káromkodik egyet, meg megpróbál ilyen tinisen szlengelni. Nem jön át. Ez tudod olyan, mint amikor az óvodások próbálnak ilyen felnőttet játszani. És akkor próbálnak rajta. Igen, tudod, hogy próbálnak olyan szavakat használni, amiket nem is értenek. Neki a káromkodás szerintem ilyen, hogy így alapból nincsen benne talán az eszköztárába, vagy így a szókincsében, vagy nem szokta használni gyakran ezeket, és akkor ilyen idegennek tűnik így első blikre. Hát de van, akinél meg azt a hatást érje, hogy szórakoztató lesz tőle, hogy káromkodik, de nála meg inkább csak ilyen inkább még gázabb, szomorúbb lesz. Sajnos. Csak szex kapcsolatra vagyok képes ismét. Hát itt is hasonló a válasz. Ha úgy érzed, hogy még tönkretett a volt barátnőd, és más nem vagy képes, ez így köszi, hogy őszinte voltál, de ezzel nem tudok mit kezdeni, mert én komoly kapcsolatot keresek nőként, ezért szedd össze magad, menj el pszichológushoz, life coachhoz, és hogyha ezzel megvagy, akár fél év, egy év. Jó, az a pszichológus meg a life coach azért ez nem ugyanaz. Na, a pszichológus meg a life coach nem ugyanaz, mert én úgy tudom, hogy life coachként még nem lehet lediplomázni, meg nem tanítják iskolában. Vagyis olyan iskolában... tesz ki, Bandi? Matematikus vagy te? Olyan iskolában, ami mondjuk elismert ténylegesen, és nem tudom, tehát eddig a life coachsággal még csak ilyen környezetben találkoztam, amikor kurvára meg kell venni minden szart azért, hogy neked jó legyen. A pszichológus meg tényleg tud segíteni az embereknek. Szóval azért ne említse már egy szövegkörnyezetben se a life coachot, meg a pszichológus. Te nagyon megvéded ezt. Én egyiknél se jártam, szóval én nem tudom egyikről se azt mondani, hogy na majd ez aztán tényleg segít. De hát minden ember más. Viszont ő már nem tudom, saját magából kiindulva azt mondja, life coachhoz menj el. Hát én is az vagyok, hát én biztos jó vagyok neked. Olyanok ezek a videók, meg az összes ilyen life coach, meg PUA, meg mit tudom én, hogy hogyan beszélj, úgyhogy amúgy nem mondj semmit, nem? Ez 28 percen keresztül beszél a sávó, és valószínűleg nem fog mondani semmi újdonságot. Mármint olyan embernek, aki életében volt már párkapcsolata. A következő egy nagyon rövid. Ismerkedjünk, és majd kialakul. Ez még annyira nem kamuduma, de azért belerakhat, hogy majd kialakul. Tisztázzuk le, hogy te ott nőként te kapcsolatot akarsz, és hogy az a pasi azt mondja, hogy majd kialakul. Jó, hát ha kialakul, addig csak kávézgatunk, beszélgetünk, barátkozunk, de semmi több. Nincs csók, nincs szex, nincs semmi. Mert hogyha van, akkor már nem a kialakulás, ez a kapcsolat dolog, hogy én akarok a nőtől valamit, ez nem kialakul. Akkor... Olyan furcsa ez a folyamatos ilyen pajzán vigyorgást tudod közben, nem? Amúgy ilyen teljesen más projektálok ebbe a dologba bele. Olyan... is. Nagyon lehoz. Aha, ugye? Amit még akarok mondani, ez az, hogy megmondani, hogy egy nő, tehát hogy minden férfi hogyan viselkedik. Ez az általánosítani maximális. Az egész kibaszott kuruzslás. Hát hagyjuk már, hát ez nem így működik, ez nem egy igazságbeszéd. Ez nem így működik. Az én esetemben biztos, hogy nem így működne. Hogyha én valaha összejöttem valakivel, biztos nem a day one azt mondtam, hogy na, én egy hosszú kapcsolatot szeretnék, és akkor most ez elkezdődik. Tehát, hogy ez nem hiszem, hogy ilyen. Ja, amúgy tényleg. Igen, így leülünk, mostantól járunk, és mi együtt vagyunk. Sokáig. Írjuk meg a szerződést, bazd meg. Szerintem a majd kialakul, az még okés lehet. Tehát, hogyha olyan, tehát, hogy én nem tudom, hogy kik szoktak amúgy így összejönni tényleg egymással, tehát, hogy így leülnek, kapcsolatot szeretnék, én is, akkor mostantól mi egy pár vagyunk, rendben van, hova szeretnék költözni, ide, rendben, költözünk össze, így fizessük a számlákat. Hanem szerintem a majd kialakul, az még egy teljesen okés dolog is lehet, azért, mert hogy kell idő, hogy megismerd a másikat. Akár több hónap is. Tehát, hogy sok ember meg tudja játszani magát egy kapcsolatban egész hosszú ideig, ameddig ki nem mutatja ugye a foga fehérjét. És a majd kialakul szerintem erre tökéletes, mert nem vagy kötve semmihez, együtt vagytok, de még mindig mondhatod azt, hogy jó, akkor ennek legyen vége. Azt, hogyha valakivel összejössz és kapcsolatot létesítesz, az nem egy ilyen permanens dolog, bazd meg, hanem az változhat mindig is, meg nem muszáj, bazd meg mindenkivel, az első emberrel, bazd meg leélni az életedet.
Mert hogyha nem működik a párkapcsolat, akkor attól szarabb nyilván nincsen. Ezért hülyeség ez az ex-visszahódítás dolog is ebbe az egészbe. Mert ha már valami nem működött, akkor lesz majd olyan, akivel működni fog. Görcsösen ragaszkodni valamihez, vagy valakihez, az soha nem megoldás, meg soha nem jó. Mert az folyamatosan neked tesz rosszat, meg téged fog amúgy birtokolni, bazd meg ez az egész. Ennek semmi értelme most már lassan te válsz a jogosítvány férfiakhoz ambasszadorjává. Itt elkezded itt preachelni itt az igét. Ja. Veszélyes egyébként belelovalja magát az ember, mert szerintem egyébként amennyi ilyen guru meg kurzus van, körülbelül annyi nyomorult nő van megszorozva 100-zal, aki ezekbe így belemegy, belelovalja, ugyannyi férfi is. Aztán ki tudja, lehet, hogy valaki ebből jól jön ki. Szerintem a puhaság egy fokkal szórakoztató ennél. Ez túlságosan ilyen lelkisíkon működött, ez, amit most beszélünk itt, meg nagyon-nagyon általánosító. Kőkeményen, bazd meg. Ez csak annyi, hogy a férfiak ilyenek, te meg legyél ilyen, és akkor ez így nagyon jó lesz. Szóval én ezt nem hiszem. Ez egy humbuk számomra. Tehát, hogyha valaki azt gondolja, hogy soha nem lesz párkapcsolata, csak gondoljon bele abba, hogy az emberiség valahogy fennmarad, bazd meg, érted? Tehát, hogy előbb-utóbb szerintem mindenkinek úgymond meg kell találnia azt, aki úgymond való hozzá, vagy elfogadja őt, vagy mit tudom én, és hogyha valami oknál fogva azt gondolja, hogy neki soha nem lesz, meg mit tudom én, akkor tényleg kell dolgoznia magán, de nem praktikákat kell venni, hogy hogyan szedjek fel egy nőt, hogyan szedjek fel egy férfit, hanem egyszerűen csak valahogy önmagával kell szerintem az embereknek megbékélnie. Azért hülyeség ez az egész ilyen, mert hogy annyira ilyen általánosításra épül ez az egész ilyen kibaszott kuruzslás. Ha valaki pénzt akar tőletek elkérni azért, hogy eladja nektek a szerelemnek a kulcsát, akkor az egy kibaszott kuruzsló. Abban nem szabad bízni. Így van. Inkább mi mondjuk el majd nektek ingyen. Ez nem jó szar. Figyelj, van egy ilyen dolog, ez a Law of Attraction, ez a vonzás törvénye, vagy valami ilyesmi. Szerintem ez olyan, mint a karma. Én ezekben tudok hinni. Tehát a karma ugye úgy működik, hogy ha jó dolgokat teszel, akkor bízol benne, hogy veled is jó dolgok történnek cserébe. A Law of Attraction meg kb. Az, hogyha te saját magadat vonzóvá tudod tenni magad számára, akkor másokat is be fogsz vonzani. Ha te egy pozitív aurával rendelkezel, most ezt nem, hogy mondjam, tudományosan értem, csak így értitek, valahogy el kell magyaráznom. Ha te boldog vagy, elégedett vagy, kiegyensúlyozott vagy, egészséges vagy, akkor ezzel bevonzod azt, hogy másoknak is szimpatikus legyél, tök mindegy, nemtől független, kortól is független, és találkozhatsz olyan emberekkel, akik szimpatikus leszel. És szerintem ez talán egy jó út, hogyha valaki tényleg el van tévedve, és nem akar semmit se ilyen kuruzslóktól meghallgatni, meg fizetni érte, csak annyi. Ha boldog helyen van, és csak annyi hiányzik neki, hogy egy kapcsolat kell, akkor tényleg másban találja meg, és az is el fog érkezni. Mondjuk a Law of Attraction amúgy máshogy értelmezik ezekben a berkekben, tehát hogy nem feltétlenül, hogy mondjam, így értelmezik, mint ahogy te mondtad, hogyha mondjuk te meg tudsz magaddal békélni, meg mit tudom én, vonzóvá tudod tenni saját magad számára, akkor másoknak is nyilván szimpatikusabbá válsz, hanem mondjuk ezekben az ilyen kuruzsló körökben arra szokták használni a vonzás törvényét, hogy elképzeled azt, hogy legyen egy autód, és akkor lesz egy autód. Ja, hogy ez a meás verziója, igen, ez a igen, bevonzod. Igen. Bevonzod, mert hát leírod egy lapra, és akkor az meg fog veled történni. Igen, jó, hát igen. én ebben nem. Ez már tudod, inkább az ilyen az ilyen spirituális, ilyen spiri szarság, és abban nyilván van valami, mondjuk én nem pont ezzel hoznám össze a Law of Attraction-nel, vagy akár ez az ilyen karma dologgal, hanem ez mind tényleg olyan dolog, hogyha te jó döntéseket hozol az életedbe, és megbékélsz saját magaddal, akkor nyilván sokkal egyszerűbb lesz neked az élet, és akkor nem leszel egy megkeseredett szar, akinek ugye nem jön, úgy érzed, hogy nem jön össze semmi, és minden más hibáztatsz az egyébként azokért a dolgokért, amik mondjuk történnek veled. Hanem minden egyes dolog, ami történik veled, arra neked van valamilyen hatásod, akkor tudsz valamit változtatni a te körülményeiden, tehát hogy te vagy a saját életednek igazából az ura, és szerintem ez a legfontosabb, és a párkapcsolatoknál is szerintem tök fontos ez, hogy neked van beleszólásod abba, hogy te kivel vagy együtt, és hogyha valami nem működik, akkor azt nem kell igazából erőltetni, mert lesz más, akivel fog működni ez a dolog. Szerintem ez a fontos. Hát ez a kívülről nézett verzió, ez belülről mindig teljesen máshogy néz ki, mert az ember ezeket sokszor fel se ismeri, vagy nem tud értelmezni, vagy érzelmileg túlságosan kötődik. De mondom, nem mi fogjuk most megfejteni. Bőven elég volt nekem Tóth Lajostól meghallgatni ezeket a
hát számomra semmit mondó ilyen line-okat. Úgyhogy hát én azt gondolom, hogy őt is így megnéztük, de hát benne is csalódtunk. Én azt gondolom, hogy még amúgy szórakoztató sem kevés. volt kifejezett. Nagyon nem. Nem volt egy hát te ki vagy materiál sajnos. Nem. Puák sokkal menőbbek. Úgyhogy szedd össze magad, Tóth Lajos, mert a férfiaknak is kell valami cringe-elni való, nem csak a nőknek. Egyébként van itt például 70 komment ezen a videón, és van olyan, hogy hatalmas vagy, rengeteget röhögtem, nagyon jókat mondták, köszi. Szóval igen, valószínűleg nem mi vagyunk a célközönség, ezáltal nem is értjük. Imádom a dumádat, ez sok mindenre rávilágított magammal kapcsolatban, köszönöm. Úgyhogy szerintem a 40 pluszos nőknek ez lehet, hogy ez tökéletesen hasznos. Amúgy szerintem igen, nagyjából, azt gondolom, hogy ez lehet a target audience. Igen, biztos vagyok benne. De hogyha már ajánlanom kéne, akkor nem tudnám sajnos ajánlani Tóth Lajosnak semmiét sem. Szóval ez egy Tóth Lajos review volt, és hát nálam megbukott. Én egy 0,1-et adok ennek 10-ből. És Tóth Lajos, válaszolj a videóra, nagyon várjuk. Hát köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük a World of Warships-nek, hogy támogatta ezt a videót, és segít abban, hogy még több videót tudjunk csinálni minél gyorsabban. Hamarosan találkozhatok velünk természetesen a jövő héten. Addig is legyetek jók, vigyázzatok magatokra, vigyetek a ceteket. Sziasztok! Hello, sziasztok! Carolina Reaper.